Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, mi történik vele. Lehet, hogy ő maga sem tudja valójában, ezért is nem beszél róla, de a gyakoribb az, hogy egyébként sem nagyon szívesen beszélünk, ilyen őszintén, sem magunkkal, de másokkal meg főleg nem, vagy fordítva. No, mindegy, a lényeg az, hogy azt nézzük meg, ahogy szoktam, 3 különböző kártyából 3 lapot kérve, hogy mi az, amiről nem beszél, mit nem mond el ez a személy, illetve a harmadik, az pedig ugye a szerelmes érzések kártyája, ami szöveges kártya, és arról informál bennünket, hogy mi az, amiről mégis beszélne, ha mondjuk tudomása lenne róla, vagy lenne bátorsága, lehetősége. Egy sor ilyen na lássuk, hogy mi az, amit nem mond el ez a személy. Mi az, amit nem mond el a személy? Miről nem beszél? Ez az első kártya volt, aztán lássuk a másodikat. Hogy mi az, amit nem mond el. És akkor a harmadikat nézzük, ugye, mint mondtam, az arról szól, hogy miről beszélne, ha beszélne. Ha mégis mondana, akkor mit mondana, ami nagyon jól szokott, harmonikusan szokott a többihez illeszkedni. Na lássuk akkor, hogy mi jött ki. A felső sor nagyon érdekes, 2 nagy arkánum, a csillag és az ördög lapja, és a kardok 8-asa. A másodikban sorban ott van a főpapnő, középen a kejhekásza, és a érmék 9-ese. Hát na, ez a 2 középső lap, ugye, ez az én értelmezésemben, itt a kejhekáza, az az egész mondandónak, az egésznek a lényege, az eszenciája, a koncentrátuma, ugye, ide van koncentrálódva, vagyis, hogy én azt látom ezekből, hogy az egész dolognak a lényege, amiről ő nem beszél, és amin keresztül megy pillanatnyilag, az ez. Vagyis, hogy egy hatalmas érzelmi megújuláson megy keresztül, ahol túlcsordulnak az érzelmek, és ez nagyon jelentős. Most valamiért azt érzem, annak érzem szükségességét, hogy sokkal inkább itt az ördögről beszéljek először, nem úgy, mint ahogy eddig szoktam. Itt annak a felső sornak a nyomását érzem, ott még egy nagyon nyomasztó energia. Itt most a középső sorban mint egy tudatalatti szinten végbe menő változást érzem. A felső sort érzem most a mindennapoknak, és ugye ott a 2 nagy arkánum, a csillag és az ördög, az egy nagyon-nagyon meghatározó. A csillag azt mutatja, hogy éppen gyógyul ez az illető, és ezen a képen, vagyis ebben a kártyában a kiegyenlítődésre emlékeztető világot látunk, mert hogy 2 korsóból önti a vizet, az egyik az ezüst, a másik az arany, de az a lényeg, hogy mit a 2 az érzelmeknek a gyógyulását, az érzelmeknek a kiegyensúlyozódását mutatja. Az ezüst korsóhoz van közelebb, ugye a következő lap az ördög, vagyis, hogy lehetnek olyan típusú érzései, amelyek vagy egy függőséghez kötődnek, tehát
úgy érzi, hogy nem tud lemondani például az alkoholról, a dohányról, a drogról, vagy akár például egy kapcsolatról sem, ahol őt gyakorlatilag oda ráncolták. Ilyen függőség is benne van ebben, így érzelmi függőségre gondolok, és akkor ez nálam más kategóriát jelent, mint amit én hagyományos értelemben függőségnek nevezek. De itt most ebben a szituációban ez is az ördögnek a hatókörébe tartozik, hogy valahogy olyan módon vannak emberek, akik úgy tudják magukhoz láncolni a másikat, hogy nem képes kiszabadulni, vagyis azt érzi az egyén, hogy nem képes kiszabadulni ebből, és vannak szituációk, amikor tényleg egyedül, szinte lehetetlen, hatalmas energiára van szükség, illetve az én tapasztalásom szerint ilyen esetben csak az isteni kegyelem az, ami tud segíteni, az ima, hogy adjon erőt. És nem kell megmondani, hogy mihez. Csak adjon erőt ahhoz, amit itt meg kell tenni. És ez nagyon fontos, hogy ne mi akarjuk emberek megmondani a teremtőnek, hogy mit akarunk, vagy hogy ő mit varázsoljon, mihez varázsoljon nekünk erőt, hanem hogy adjuk meg a lehetőséget, de a kérés nagyon fontos, mert kérés nélkül nem avatkoznak be. Az égi segítség nem fog kérés nélkül jönni. Mindig kérni kell azt, hogy segítsenek, úgy, ahogy szerintük a legjobb nekem, ahogy legjobb a családomnak, ahogy legjobb a világnak, tehát ahogy szerintük a legjobb, és akkor így pontot tehetünk a mondat végére, mert hogy akkor ők majd így illeszkednek, de addig, ameddig ezt így nem kérjük, addig az előre eltervezett program fut, mondjuk így, mindenkinek az életében, és aki nem annyira lát bele mélyen a világ működésébe, az hiheti azt, hogy nincsen ilyen, hogy előre eltervezett program, de van, és sokféle van, több verzió van, és mi választjuk ki. És itt van a szabad akaratunknak a lényege, hogy bizony rengeteg szabad akaratunk van, és bizony a saját döntéseink következményeit az, amit élünk, ő is, még akkor is, hogyha azt hiszi, hogy őt fogva tartja egy ilyen ördögi energia, és mint mondtam, lehet az bármilyen energia, ettől még ő az, aki oda menekült valamikor, és amikor felismerte, akkor nem kezdett el imádkozni. Ugyanis az ördöggel csak a teremtő bír el, mondhatjuk így is, tehát, hogy így a súlyokat, az erőviszonyokat tekintve az ördöggel emberek mi nem tudjuk felvenni a versenyt. Ott mindig csak az isteni erők azok, amelyek ezt a szituációt képesek megoldani, meghaladni. Úgyhogy ezért is gondolom én, hogy bármilyen olyan nagyon nehéz szituációban vagyunk, mindig is az isteni imádság az, ami segít, és aki nem hívő, az nyugodtan fohászkodjon az univerzumhoz, fohászkodjon a levegőhöz, mindegy, hogy mit képzel oda. Itt nem az a lényeg, hogy valaki templomba járó legyen, hanem az, hogy higgyük el, hogy bizonyos dolgokhoz mi kevesek vagyunk, és például ezek a függőségek, ezek a megkötözöttségek, ezek az energiák, amelyek minket egy-egy szituációban tartanak, azok nem a mi szintünk, az is sokkal másabb szint. És ott ahhoz kell fohászkodni, azt kell kérni, aki elbír azzal, aki a gyeplőt tartja a kezében, mint ahogy ezen a képen is látszik, hogy olyan, mintha ezek az emberek hát vagy hozsannáznak ennek az ördögi lénynek, vagy pedig
ki vannak kötve, ugye nem látszik egészen, hogy miért csinálják azt, amit csinálnak. A lényeg az, hogy ilyen bódult állapotban lehetnek, amikor mondjuk így, hogy nem beszámíthatók olyan szempontból, hogy ők nem tudnak egyedül felállni és elsétálni onnan, mert ott valami fogva tartja. És ezért kell olyan valaki, aki elbír ezzel a lénnyel. Most minduntalan az a Hobbit rész jut eszembe, amikor Galadriel úrnő szembeszállt az éppen újra éredő sötét erővel, még a második vagy a harmadik részben a Hobbitban egyes esetekben ki is van ez vágva. Úgyhogy ott is valahogy erről szólt az egész, hogy Gandalf kevés volt hozzá, a szürke mágus, kevés volt ott az úrnőnek az erejére volt szükség. Itt is arról van szó, hogy ez a személy csak akkor tud kiszabadulni, illetve megvalósítani ezt a gyógyulást, ha ő képes magasabbra nézni, és képes elfogadni azt, hogy én ehhez kevés vagyok, és segíts. És mindaddig, amíg ő ebben a szemellenzős voltában van, mert ugye itt a Kardok 8-asa azt is jelenti, hogy ő nem akar szembenézni a dolgokkal, ő oda képzeli maga köré azokat a kardokat, amelyek minden mozdulatára belé vágnának, de ez csak az ő képzelete, hiszen ezek a kardokat nem fogja senki, ez csak a gondolatainak a szüleménye, be is van kötve a szeme, hogy ő nem is akarja látni, hogy mi történik, mert ilyenkor lehet azt mondani, hogy nem kell látnod, csak hinned kell. És én nekem ez meggyőződésem, hogy a hitünk az mindenből kisegít, bármilyen élethelyzetünk van. És aki itt most az anyagi világra akarja terelni a szót, hogy a pénzt azt nem tud adni, de ezerszer is mondom, hogy igen, csak ő tud. Csak a hit tud adni pénzt. Csak a hit által lesz valamink. És így következik be a főpapnő, hogy csak az ő erejé, az ő hitet képes megteremteni ezt az érzelmi, túlcsordult érzelmi állapotot, amit a kelyhek ászait mutat, hogy csak a hit tud teremteni. Anyagi bőséget, minden bőséget. Itt meg az anyagi bőség a függetlenségről szól, tehát a biztonságérzetünkről csak a hit tudja megteremteni. Hogy hiszek abban, hogy nekem sikerül, hiszek abban, hogy az imám, a kérésem, amit csak úgy elsuttogok az éjszakába, ha nem teszem hozzá, hogy kihez imádkozok, hogy csak úgy mondom, hogy csak azt kérem, és én hiszem, hogy megtörténik, hiszek abban, hogy van jóság a Földön, és hiszek abban, hogy a jóság az mindenkit megér, vagy megtalál. Ha csak ennyit elmond, már akkor ez a hit segíteni fog. Most így advent közepén már ennek különös jelentősége van. Ilyenkor sokkal fogékonyabbak vagyunk arra, hogy hitünk legyen. És úgy látszik, nem véletlenül ezt a lapok jöttek ki, vagy érzi ő ezt most. Talán rá is hatnak az energiák. Ilyenkor a nap is a hit jegyében, a nyilas jegyében jár. A nyilas jegy az arról szól, hogy van hitem, hogy a hitem az, amelyik segít. És mindegy, hogy most ezt a hitet a teremtőnek mondom, vagy abban hiszek, hogy én mindent képes vagyok megcsinálni. A lényeg az, hogy higgyek, és ne törődjek azzal, hogy mit mutat a világ, mit tükröz nekem a világ. Ha a világ az ördögöt tükrözi, akkor én azt mondom, én hiszek, hogy egyszer csak jön olyan erő, ami képes elbánni vele. És ő valahogy ebben az állapotban van, de erről ő nem tud beszélni.
ahogyan szerintem sok útok sem tudja ezt így megfogalmazni, hogy mi történik benne, és hogy milyen küzdelem folyik mindannyiunkban időről időre. A hitnek és az ördögi energiáknak a küzdelme, és ez mindenkinél más. Mindenkinél másképp nyilvánul meg, de ettől függetlenül ilyenkor különösen érezzük ezt. És azért van most az adventi időszak, tulajdonképpen azért is most van, mert a nyílas, mint mondtam, a hitnek az ideje. És amikor a nap a nyílasban jár, akkor jön el az advent időszaka, amikor felkészülünk a tiszta szeretet megnyilvánulására, a karácsonyra, és ebben az időszakban különösen ajánlott befogadni ezt az érzések kejhét, amikor túlcsordul bennünk az érzelem, és amikor megengedjük magunknak ezt a túlcsorduló érzéseket is. Mert egyébként hajlamosak vagyunk kontrollálni, de ilyenkor természetes, hogy megbocsátóbbak, elnézőbbek vagyunk, természetesebben bocsátunk meg, és fogadjuk el a másik hibáit, és ő ugyanezt teszi most. És erről nem beszél, de nem is tudja, mert azt hiszi, hogy a karácsonyra készül, azt hiszi, hogy egy sima, ilyenkor szokásos energia hullámra ült fel, és akkor azon megy, ami bizonyos szempontból igaz is. Más szempontból pedig úgy látom, hogy ez egy különleges helyzetben lévő személy, akinek sokkal nehezebb dolga van, mint a többieknek, vagy mint nekünk, másoknak, a többieknek, hogy ő neki még elképesztően nagy láncai is vannak. És jó lenne ilyenkor, ha oda lehetne menni, és azt mondani, a fülébe sugni, vagy hát például ezzel is lehet próbálkozni, hogy kérünk neki is isteni áldást, isteni kegyelmet, hogy segítsenek neki is úgy, ahogyan azt neki jónak látják, mert ha ő magáért nem teszi, hát akkor csak mi tudunk. Úgyhogy ebben az időszakban különösen fontos, máskor is, ebben az időszakban talán nyitottabbak és fogékonyabbak vagyunk arra, hogy tegyünk ilyet. És én most ezt látom itt, hogy erre neki különösen nagy szüksége van, főleg azért, mert ő behunja a szemét, és nem akarom látni a valóságot, és nem akarom érteni, hogy mi történik körülöttem. Én csak a rosszra akarok gondolni, én a hátam mögött van a világosság, de én hátat fordítok neki, és nem akarom látni, mert félek tőle, mert szóval 1000 kifogást felsorakoztat, de mi meg erre figyeljünk, a kelyhekászára, hogy ő egy gyönyörű folyamaton megy keresztül, fájdalmas. Őszintén szólva, ahhoz, hogy megkapjuk ezt a kelyhekászát, mindig meg kell küzdeni a saját ördögünkkel, és az mindig fájdalmas. A könnyen érkező kelyhekásza állapot, az később fizetteti meg az árát. Mondom így, hogy nekem ez is megadatott. Olyan érdekes, hogy egy csomó minden, akkor is éreztem, hogy ez túl szép, hogy igaz legyen, és aztán kiderült, hogy hát, egy ideig az is volt. De aztán utána tényleg túl szép volt, hogy ez hosszú távú legyen, és aztán jött az ördögi energia, de inkább akkor előtte legyünk, vagy tanuljuk meg értékelni ezt a gyönyörűséget, méghozzá a főpapné hitének erejével, és ezzel a kitartással, amit itt az Érmék 9-ese mutat, mert az Érmék 9-ese a kitartásról is beszél, az, hogy utána az már egy maradandó lesz. Ha ezt a folyamatot becsülettel, szeretettel elvégezzük, ő is, meg mi is. Ez az, amiről pillanatnyilag ő nem beszél,
Jó lenne, ha tudná, el tudná ezt mondani, neki is jobb lenne, vagy ha hallana ilyet, ilyen videót, de óva innek attól mindenkit, hogy a szeretett személyének ilyen videót küldjön, ha nincsen meg ez a nagyon kontaktus, ilyen oktató jelleggel végképp ne, mert nem szokott jó visszhangra találni, hogyha mi a szeretett személyünknek oktatni szeretnénk. Ezért az így én nem javasolnám, de hát mindenki azt csinál, amit akar, úgyhogy megnézzük akkor, miről szólnak ezek a lapok. Azt mondja az első lap, hogy rengeteg elfojtás van benne, és nem tudja, hogy hogyan kellene téged szeretni, nem tudja, hogy mi lenne a jó, ahogyan, hogy neked szeress, vagy téged szeressen, de valójában itt arról beszél, hogy ő szeretettét nem tudja, hogy hogyan fejezze ki. A második lap pedig azt mondja, hogy nagyon sajnálja azt, hogy nem tudta korábban elengedni a büszkeségét és az egóját, ami közétek állt, és most arra törekszik, hogy ezt megtegye, és ez ilyen nagyon nehezen éli meg. Hát ez nagyon illeszkedik itt, amit előtte mondtam, hogy ő tulajdonképpen ez az érzelmi megtisztulás folyamatán megy keresztül, és érzékeli ezeket, amiket ő neki most el kellene engedni. És a harmadik pedig arról beszél, hogy mennyire szégyelli magát, és mennyire rosszul éli meg azt ahogyan korábban veled bánt, azt, ahogyan viselkedett. Látjátok, annyira passzol, amit eddig mondtam, hogy ő tudattalanul is egyfajta önvizsgálaton megy keresztül, egyfajta bocsánatkérést fogalmaz meg ezekben a lapokban, mert ráébredt a saját, hát nem azt mondom, hogy hibáira, inkább úgy mondom, hogy viselkedés, mert ha hibának nevezem, akkor azt már minősítem. De pont ez a lényeg, hogy jó lenne megtanulnunk azt, hogy sem magunkat, sem a másikat nem minősítjük jónak vagy rossznak. Tette, amit tudott. És amíg ezt nem tudjuk elfogadni a másik személytől, hogy teszi, amit tud, és mi ezért megbocsátunk neki, addig rengeteg dolgunk van, még így magunkban, és addig még nagyon sok imára lesz szükségünk ahhoz, hogy ettől megszabaduljunk, de az első lépés afelé a belső béke és nyugalom felé, amire most tudattalanul is vágyunk, hogy ezeket a hibákat, amiket korábban, vagy hát annak nevezünk, az elkövettünk, azokat megbocsássuk. Megbocsássanak nekünk, megbocsássunk magunknak, és megbocsásson nekünk a Teremtő is. Ezért megint csak azt javaslom, hogy ezt így lehet gyakorolni folyamatosan mindig, hogy kérni a bocsánatot elkövetett hibáinkért, azt megbocsátani, amit ellenünk vétkeztek. Úgy tudjátok, ahogy benne van az imában is, aki nem tudja, akkor ezt így nyugodtan lehet mondani, hogy benne van az imában is, hogy bocsánat azért, amit elkövettem, és amit én elkövettem, vagyis amit ellenem elkövettek, és a Teremtőtől is bocsánatot kérünk, és magunktól is mindenképpen, mert így lesz teljes az egész, és ezt gyakorolja az ember, akkor egy idő után már el is hiszi. Szóval, és legyünk hálásak azért, hogy lehetőségünk van ezt megtenni, és lehetőségünk van a Teremtőhöz fordulni ezekkel a nehézségekkel szemben, amit itt próbál ő is eltakarni maga elől. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót. Nagyon hálás vagyok érte. Köszönöm, ha
kommentet írtok, és a lájkokat, és feliratkozásokat, és mindazt a szeretetet, amit tőletek kapok. A leírásban megtaláltok elérhetőséget, ahol tudtok velem kapcsolatba lépni, ahol megtaláljátok azokat a konzultációs lehetőségeket és programokat, amivel én tudok nektek segíteni, támogatni az úton egy bizonyos ideig, ameddig nekem arra lehetőségem van, és amikor már elfogy, akkor én szoktam szólni, hogy akkor én ennyit tudtam, és akkor lehet máshoz menni, szóval, hogy én tudom, hogy az én lehetőségeim korlátosak, de addig viszont azt is tudom, hogy akit hozzám küldenek az égiek, azoknak biztosan tudok segítséget nyújtani, ezért ha késztetést éreztek, vagy megszólít benneteket egy ilyen kivetés, vagy kirakás, amit csinálok, akkor az nem véletlen műve, úgyhogy szeretettel várok mindenkit. Addig is, amíg nem találkozunk, minden jót kívánok, sziasztok!